kalácsot, sütök vére kalácsot. Te is fotózol? Én vagyok én. Tovább. Kicsit olyan voltál, mint Zámbó Csibi. Ó, de... Madár! Énekelj neki! Jó, a pici mondja azt, hogy a kő. Meleg? Jó, mellett. Szeretem kicsi középben. Mikor? Tegnap előtt. Csak megkapom. Van, láttam? Egy dalt nyomja. Úgy énekelni. Hosszabban egy kicsit. Úgy nagyon jó. Anya, táncoljon hozzá? Énekelj és anya táncol, ha énekel. Úgy, még énekel, anya hosszabban táncol. Úgy. Na, még egy kicsit. Úgy. Ez a zene csak távol áll. Nagyon jó.